nem baj, mert lóg a madzagon. Neki menjünk a boltjának. Jaj! Jaj! Jaj, de jó! Ez közel volt. Bagatella. Most jó, meleg a szél, most nem után vagyunk. Szerencsére nem kellett a felső. De nem lett volna itt, akkor kurva élet, hogy megfagyunk volna. Hát már ilyenkor üresbe kell tenni. Akkor egymás mellett megy a két hajó, hogy össze sodródjanak. Kurva anyját, nekem van kigyújtunk a szart. Most kipattan. Arra elmegyünk, és ott megyünk ki. Ott már, ha látsz valamit, akkor már csak ott bejebb, nem tudom melyik sziget van még, de utána már az Olaszország. De odáig nem fogsz